Szerintem hajlamosak vagyunk az Európai Unióra egy ilyen nagyon bürokratikus, nagy intézményre gondolni, ami annyira nincs hatással a mindennapi életünkben, de hogy tulajdonképpen azt is szabályozza, hogy mit eszünk, de akár azt is, hogy éppen ki tudunk-e menni mondjuk Horvátországba nyaralni. Én azt gondolom, hogy nagyon alapvető és nagyon profán módon befolyásolja az EU az embereknek az életét. Elég csak bemenni egy boltba egy bevásárlás alkalmával és megnézni azt, hogy milyen fajta élelmiszerbiztonsági szabályok érvényesülnek, milyen fajta munkajogi elvek érvényesülnek. Mindennapi hatás az életemre, hogy hallgatóként nekem lehetőségem van arra, hogy egy Európai Uniós szabályok mentén megvalósuló felsőoktatási rendszerben tanuljak. Szerintem az EU által nyújtott támogatások mindenképpen segítenek akár az egyetem szempontjából, akár például különböző tömegközlekedési segítséggel, EU-s támogatások, azokkal szerintem minden nap találkozhatunk. Tehát mindenképpen az EU pénzügyileg is megéri szerintem így Magyarországnak. Menj el te is szavazni június 9-én az Európai Uniós választásokon.